Fűtésének tervezésekor egyáltalán nem mindegy, hogy milyen megoldás mellett döntünk. Mint minden más döntésnél itt is az a tényező fogja befolyásolni, hogy mi is a legkedvezőbb az épület számára. Okos megoldás lehet például az infrafólia. Az orosz-ukrán háború kitörése óta fejünk felett lebeg az a kérdés, vajon lesznek-e gondok a gázellátással, előfordulhat-e, hogy a téli hónapokban nem fogjuk tudni a megszokott hőfokra fűteni az otthonunkat. A gázzal szemben az elektromos fűtési megoldások előnye, hogy saját hálózatunk nem feltétlenül függ a szolgáltatóktól, hiszen megújuló energiaforrások segítségével tőlük függetlenül elő tudjuk állítani a világításhoz, de akár a fűtéshez is szükséges energiamennyiséget. Mi azt tapasztaltuk, hogy nyáron okosak voltak az emberek, előre gondolkodtak, és azért szigeteléssel elkezdtek foglalkozni, mert bármilyen fűtést is használunk egy ingatlanban, a legfontosabb az, hogy milyen szigeteltségünk van, benn marad a meleg, vagy kimegy a meleg, de nagyon sokan elkezdtek átállni a gázfűtésről és minden egyéb fűtésről egy megfelelő minőségű és jó formájú elektromos fűtésekre, mert nagyjából most már úgy néz ki, hogy ez lesz a jövő. Egyre többen alkalmazzák a fal- és mennyezett fűtést. Jó tudni, hogy a mennyezett fűtésnél leginkább az infrát érdemes igénybe venni, azaz a technológia, aminél nincsen a meleg levegő felfelé száll el. Ugyanaz a hőmérséklet marad fönn is, meg lenn is, és nem fogjuk azt, hogy adott esetben rengeteg energiát elhasználunk arra, hogy föntről próbáljuk a meleget lejuttatni. A fóliával való fűtés nem új dolog. 15 éves technológiáról beszélünk, mielőtt ezt alkalmaznánk, nem árt, ha meggyőződünk róla, hogy a lakásunk megfelelően van hőszigetelve, illetve hogy a nyílászárók szorosak-e. Amennyiben ez rendben van, az infrafűtőfólia gazdaságos megoldás tud lenni. Mindig azt javasoljuk, és én is azt javasolom, hogy ha valaki ezután érdeklődik, ami egy nagyon jó technológia és egy nagyon gazdaságos megoldás, hogy először menjen egy olyan helyre, ahol ki lehet próbálni, tapasztalja meg ő, hogy egyáltalán hogy működik, milyen hőérzetet ad, és akkor utána gondolja át, hogy szeretné-e vagy sem. Én azt tudom javasolni, hogy valóban gazdaságos és valóban egy jó technológiáról beszélünk, de teljesen más elven működik, mint egy levegő alapú fűtés, ezért ezt ki kell próbálni. Mit lehet elmondani, hogy ha mi elektromos árammal fűtünk otthon, akkor nyilván mi nagyon zöldek. Az iroda másik felében van is erre lehetőség. Attila azt mondja, csak kevesen tudják elképzelni, milyen, amikor az ember energiával töltődik fel, pedig a nap hatása ugyanígy működik. Amikor nyáron az utcán vagyunk, akkor érezzük, hogy már pár másodperc alatt bizony fázni nem fogunk. Ugyanez megy végbe ennél a fűtésnél is, ezért mutatjuk meg adott esetben, hogy mondjuk a falon hogy tud működni ez a fűtés. Itt igazából azt tudjuk illusztrálni, hogy érzékelést tapasztalja az ember, hogyha ráteszi a kezét, akkor elveszi a hőt alóla, mert egy önszabályozós technológiája van ennek a fűtésnek, ezért használható megfelelően biztonságosan padlófűtésként. De szemlélhetjük azt is, milyen az, amikor járólap vagy laminált padló alatt van a fűtés. Az a járólap alatti rész az azt mutatja meg, hogy mintha egy betonréteg lenne, vagy egy úgynevezett száraz betonlap, egy rigidurlap. Ez szükséges a fűtésre, hogyha hideg burkolatot, azaz járólapot vagy csempét szeretnénk rárakni, és mutatja a rendszer, hogy adott esetben, amikor laminált padló meleg burkolatot rakunk, akkor direktbe rákerülhet a fűtésre, ezáltal összesen 1 centit sem emelkedünk, és mondjuk elfér bármilyen ingatlanon belül, és nem kell attól tartani, hogy mondjuk az ajtót nem tudjuk majd becsukni. Az infrafűtés előnye, hogy a technológiának nincs szüksége időszakos karbantartásra, akár a teljes élettartalma alatt extra költség felmerülése nélkül üzemel. Persze, ha egy képet felteszünk a falra és átfúrjuk a fóliát, akkor az már más történet. De akkor is a fűtés maga effektíve az egy csík nem működik, a többi mellette lévők működnek, de mondjuk őt is ki lehet javítani és lehet javítani. Az IKEA korábbi kutatásából az derült ki, hogy a magyarok mindössze 13%-a mondta azt, hogy nem tervezi az idei őszi-téli szezonban háztartási intézkedésekkel csökkenteni a költségeit. Az emberek közel 48%-a lejjebb fogja tekerni a fűtést a helyiségekben, amikor munkába mennek, vagy ha éppen nem használják a szobát. Minden esetre, aki új házat épít vagy lakást felújít, érdemes kétszer is meggondolni, hogy mivel fűtsön, mert akár több milliós összeget is spórolhat évente, főleg ha nagy belmagasságú belvárosi lakásról van szó.